Az a szerencsétlen, aki ezeket írta, mérhetetlenül áhítozik szeretetre. Hogy a szeretet visszatartsa őt oly dolgok elkövetésétől, melyeket fél megtenni. Őt olyasmiért verték, amit soha nem tett volna, ha szerették volna. Ő az a gyermek, akit nem szerettek, és akit ezen kívül azért vertek, mert nem tudták elviselni azt, hogy nem szeretik. Így kívánja ő a szeretetet azért, hogy ne bántsák. Hova megy ember? Hé, jöjjön onnan! Vigyázz! Ember a síreken! Jöjjön onnan! Jön a vonat! Nem látja! Állítsák meg a vonatot! Ember a síreken! Menjen onnan! Ember a síreken! Ember! Ide! Ide! Ide tegyék le! Meghalt ez. Átment rajta. Cipelte vagy 20 métert. Borzalmas. Takarjuk le. Hogyan, mivel? Nincs itt semmi. Jó lesz az is. Már egy hete csak a mamára gondolok mindig. Megállva. Ki ez? A makaiéknak valami rokona Pestről. Nyigorgó kosárral ölében ment a padlásra. Ment serényen. Elmegyek az orvosért. Minek? Kell az ilyenkor. Menjen csak. Én még őszinte ember voltam. Ordítottam, toporzékoltam. Hagyja a dagat ruhát másra. Engem vigyen fel a padlásra. Csak ment, és teregetett némán. Nem szidott, nem is nézett én rám. És a ruhák fényesen suhogva keringtek, szálltak a magosba. Nem nyafognék, de most már késő. Most látom, milyen óriás ő. Szürke haja lebben az égen, kékítőt old az égvizében. Vajon megértettem én akkor ezt a tartózkodó, tragikus vallomást életéről ebben a versében? Ma úgy látom az akkori Attilát, mint egy még erőtől duzzadó, de didergő kisfiút, aki belopódzik a kertbe, és rongyait virágszirmokká varázsolva. Azokon át kukucskál felén figyelmeztető, bíztató, könyörgő szemekkel. Talán itt a jó szerencse. Fogódzunk össze! Talán mindkettőnk számára itt az öröm. Kopogtat az ablakon. József Attila vagyok. Vágó Márta. Lépjen beljebb. Mást várt? Azt hittem Szőke. Én meg azt, hogy maga olyan magas fekete, mint egy francia forradalmár. Kicsit féltem magától. Én meg ide se akartam jönni, nyugtalanított, hogyan fogadnak majd. Végül a nővérem rábeszélt. Azt mondja, muszáj néha emberek között lenni. De most megnyugodtam. És mi nyugtatta meg? A tekinteted. Márta! Márta, és kedves izé. Na gyertek már, igyekezzetek, Gyula már nagyban szaval. Egy vasárnap délután vendégek jöttek hozzánk. Ez elég gyakran előfordult. Ilyenkor tele volt a lakás írókkal, költőkkel, szerkesztőkkel, apám barátaival. Nagyon szerettem ezeket az összejöveteleket. Így őrzöm napjaim anyját, név szerint Orosz Annát. Szomorú kezeim levelei így hullnak rá, rejtik, védik a téltől. Csókom így zárja barna szemeibe, lázadó ifjúságom erős. Gyönyörű vidékeit. Bravo! És hol az ifjúköltő? Attila! Na, van nálad vers, olvasd fel! Várjál!
Márta, mond! Hm? Te ismersz valamit Attilától? Képzeld, ismerek. Nemrég az Abbázia teraszán egy társaságban valaki azt panaszolta, hogy Adi óta nincs magyar költő. Mire én előadtam József Attilától. Attilától. A nincsen apámat. Na, Attila, hát akkor ne kéresd magad. Másik koszorús költőnk. Igazi költő, bárbaj! Tedd a kezed homlokomra. Mintha kezed kezem volna. Úgy őriz, mint ki gyilkolna. Mintha éltem, élted volna. Úgy szeres, mintha jó volna. Mintha szívem, szíved volna. Bravo! Most ez volt a nincsen apám? Attila, esküszöm, egy költő veszett el benned. Magának hogy tetszett? Le vagyok nyűgözve. Bővebben? Azt hiszem, maga zseniális. Gyula, nézd már, itt valami készül. Mozart trillákra emlékeztetett ez a három kis szakasz. Engem is! Milyen trillákra? Fogalmam sem volt róla, hogy nekem szánta a verset. Ez csak jóval később közölte velem. De el voltam ragadtatva. Elszakadt a zakóm. Ó, azt egy pillanat alatt meg lehet csinálni. Nem varná meg esetleg a szobalány? Neki most dolga van. Majd én. Te tudok várni. Szerencsére csak a válvarrás festett fel. Pillanat az egész. Adja ide nyugodtan. A végén még magára varrom a szegénységet. Nagyon szépen mond verset. Csak a te kedvedért mondtam el. Tedd a kezed homlokomra, mintha kezed kezem volna. Úgy őriz, mint ki gyilkolna, mintha éltem, élted volna. Tedd a kezed homlokomra, mintha kezed kezem volna. Úgy őriz, mint ki gyilkolna, mintha éltem, élted volna. Úgy szeres, mintha jó volna, mintha szívem, szíved volna. Mintha szívem, szíved volna. Kész is van. Köszönöm. Szeres, mintha jó volna, mintha szívem, szíved volna, mintha szívem, szíved volna. Márta! Ó, bocsánat. Oda bent kitört a folyóirat alapítási láz. Igen? És hát gondoltam... Hát itt vagytok? Mit csináltok ti itt? Itt vannak. Na, mit szólnál, Attila? Csinálnánk egy lendületes új lapot? Hm? Nem kell minden generációnak újat és eredetit létrehoznia. Ma elég az is, ha az előző nemzedék értékeit megtartjuk, és ápoljuk. Jaj, költők! Imádom! De ti lesztek a sztárok? Én inkább a nyugathoz tartoznék. Akkor majd szerkesztő Attila egyedül. Patronusa van, esze van. Múzsát meg majd csak talál magának, nem igaz, Márta? Márta? Én azt hiszem, tulajdonképpen mi mind a ketten elvennénk magát feleségül. Ami természetes is.
hiszen ön szép, művelt és gazdag. Tévedés! Nem vagyok én gazdag. Nem? Miért nem? Könnyelmű emberek vagyunk, akik apám egész keresetét elköltjük. Mártikám! Na jó, de azt elfogadja, hogy szép és művelt. Mondja csak, hogyan szereti jobban a vallomást? Írásban, prózában vagy versben? Tudja, mit mondott Adi? Mondjam el szóban, vagy hazug bókban, amit a csókban valahogy úgy adtak, hogy jól van. Szóval önt meg kell hódítani. Ennek minden férfi tudja a módját. Csak hogy ahhoz? Négy szem közt kell maradni. Feltétlen. A kérdés csak az, kié az a négy szem. Háború! Tedd a kezed homlokára! Lázas lesz ez nem sokára! Az akkor is egy nagyon szép vers. És engem tényleg Mozartra emlékeztetett. Végül is Mozart zseni volt. Szép vers! Szép! Hát igaz, ami igaz. Annak idején én is írogattam, volt egy-két szösszenetem. Na jó, elmondom az egyiket. A címe? Magány. Esik az eső, szobámban ülök, nem szól se harkály, se csengő, se tülöp. Fájdalom járja. Na jó, azt hiszem, fiúk, nekünk mennünk kell. Későre jár. A ház úrnőjének rég ágyban volna a helye. Velem! Megeszem ezt a fiút. Bandi! Bandikám! Na hát, mire ezek lapot alapítanak? Későre jár, gyere, induljuk. Nem megyek. Miért nem? Mert mondani akarsz valamit. Én? Igen. Láttad, hogy megcsókolta Mártát is, ez bánt téged? Hát meglepődtem, mert... Mert szerintem neked is tetszik, és nem ezt vártad volna a legjobb barátodtól. Miért nem ezt mondod? Miért nem mondasz semmit? Miért akarsz úgy tenni, mintha ez az egész nem történt volna meg? Veled aztán nehéz őszintét lenne. Sajnálom. Nem is tudom, mit mondjak. Na jó. Szeretném, hogy boldog légy. De azt is szeretném, hogy én boldog légy. Mert minket, Gyuszi, szeretni kell. De téged tán jobban. És láthatóbban. Márta csodálatos. Nem hagyom, hogy megremegjen a barátságunk. Szervusz, Attila. Szervusz. Jut eszembe, édesanyám hiányol. Nem fogy a teljes kávé otthon. Csókolom a kezét százszor, és amint tudok, megyek. Ha még megfelel az a proletár lakás, így vágóik. Ó, az a lakás nagyszerű. Az ország második költője lakik ott. Ne gondolt, hogy nem értem. Nézd, egy öltönyös. Biztos eltévedt. Sajnálom, uram, nem maradt semmi. Nincs már mit odaadni. Tessék! Behajtani jöttél? Vagy csak szétnézel, hogy mekkora itt a nyomor? Minek nézel engem? Hát, ha van egy pár percet, szívesen elsorolom. Adjátok! Vagy azt akarjátok, hogy a csendőröket hozza ránk? Jobb lesz, ha odébb vár, uraság. Én is proletár vagyok. Ki vagy te? József Attila, költő! Én olvastam a verseidet. Versek? Sosem felejtem el a szavaidat, testvér. Nincsen apám, se anyám, se Istenem, se hazám, se bölcső, se szemfedő, se csókom, se szerető. Nincsen apám, se anyám, se Istenem, se hazám, se bölcsőm, se szemfedőm, se csókom, se szeretőm. Harmadnapja nem eszek, se sokat, se keveset. 20 esztendőm hatalom, 20 esztendőm eladom. Hogyha nem kell senkinek, hát az öntök veszi meg. Tiszta szívvel betörök, ha kell. Embert is örök, elfognak és felköpnek. Áldott földdel elfödnek, salát hozó fűterem. Gyönyörű szív szívem. Hogy
ma nem kell senkinek. Hát az ördög veszi meg tiszta szívvel, betörök, ha kell. Embert is ők elfognak és felköpnek. Áldott földdel, áldott földdel elfödnek. Családhoz jó fűterem, gyönyörű szív szívemet. Elfognak és felkötnek, áldott földdel elfödnek, s halált hozó fűterem, gyönyörű szép szívemen. Hosszú ideig nem láttam Attilát újra, heteken át csak tanultam. Aztán egyszerre, mintha megint az életbe kapcsolódtam volna, friss erőket éreztem magamban. Egy nap, hazafelé menet, Attila váratlanul rám köszönt a Korvin téren. Máza! Attila, hát te... Én nem is tudom, erre jártam. Ez különös. Tudod, én erre lakom. Igen, emlékszem, igen. Igen, emlékszem. Magam sem tudom, hogy történt ez egész. Azelőtt sohasem jártam erre. Mindenfelé szoktam lógni, csavarogni, de errefelé soha. De most az utóbbi időben én akármerre indultam, mindig ide lyukadtam ki. Észrevettem, hogy folyton ezen a környéken sétálok. Először azt hittem, hogy csak a vároldal meg a Korvin tér tetszett meg, hogy jól esik átjönni a Lánchídon, de aztán... Aztán? Aztán rájöttem, hogy szeretlek. Reméltem, hogy ma találkozunk, úgyhogy hoztam neked valamit. Virágra nem volt pénzem. A patyolat már utánozza hajadat. Barna. Barna, mintha gyászolni akarna. A gyász is megremeg. Másolja fején fejedet. Barna, mintha pirulni akarna. Örök gyász. Örök patyolat irigyelik a hajadat. Barna, mintha éltetni akarna. Ez egyszerűen gyönyörű. Nem hozhatom le a csillagokat, gyöngysort sem vehetek, hát írtam neked. Nem találok szavakat. De azért jobban örülnél, ha virágot kapnál. A virág elhervad, a vers örökre megmarad. Na most megint elárultad magad, mégis becsülöd a költészetem. Csak el ne bízd magad. Inkább mondd még egyszer, hogy is volt? A patyolat? Már utánozza hajadat. Már utánozza a hajamat? Ilyet sem mondott nekem még senki. Barna, mintha gyászolni akarna. És most a végét, Attila, az a legszebb. Örök gyász, örök patyolat irigyelik a hajadat. Barna, mintha éltetni akarna. Milyen jó, ha az embernek van egy költője, aki verseket ír hozzá. Ja, az nagyszerű. Amint lesz egy kis időm, írok neked. Mit is mondott, fiatalember? Eltanácsolták? Igen. A professzorom kijelentett, hogy belőlem sosem lesz tanár. Mert olyan ember, aki ilyen verset ír, nem bízhatják a jövő generációját. Ez volt a tiszta szívvel, papa. A nincsen apám. Ja, amit a múltkor szavalt, az egy nagyon szép vers. Az a tedd a kezed, mama. Ja, igen, tudom. Nagyon szép. Szóval eltanácsolták. Iskola kerülő voltam én is. Tavasszal már mindig a hegyekbe heverésztem. Főleg a Mátyás hegyen. Mi odavalósiak vagyunk. Az osztályfőnököm csak az érettségi előtt küldte ki utánam a barátaimat, hogy most már járjak be, különben kénytelen lesz megbuktatni. És a kedves papa minek tanult? Adok én neked kedves papát. Nálunk az egész családban mindenki, apám is, nagyapám is. Mit is csinál a maga apja? 3 esztendős koromban elhagyta anyámat, kiment Amerikába és ott meghalt. Az szép! Ne szekíroz már szegénykét! Kis ázott verebem. Jaj, tudja ki az én kedvenc költőm, Attila? Gondolom, Ady Endre, mint Mártina. Vajda János. Az üstökös írta Vajda János verset. Szomorú csillag élet átkom képe, sugárecset, mely festi végzetem.
Jaj, hogy is van ez? Hú, pedig én tudtam. Jaj, na mondjátok már! Akárhová mész a mérhetlen égbe. De mindenütt egyetlen. Idegen. Na, hát elég az hozzá, hogy felmentem a várba. Az Ilona utcai Ferenc József gimnáziumba. És attól fogva oda jártam. Ha jobban belegondolok, én ott vetettem meg irodalmi és zenei... Áldalak búval, vigalommal féltelek, szeretni valommal őrizlek kérő tenyerekkel, búza földekkel, fellegekkel. Topogásod, muzsikás romlás, falam ellened örök omlás, düledék árnyán ringatózom, szeretsz-e, nem szeretsz-e, szívemhez szív felkeveredsz-e, látlak, hallak és énekellek Istennek, tégedet felellek. Hajnalban nyújtózik az erdő, ezer ölelő karja megnő. Az égről a fényt leszakítja, szerelme szívére borítja. Mindegy, szeretsz-e, nem szeretsz-e, szívemhez szív felkeveredsz-e. Látlak, hallak és énekellek Istennek, tégedet felellek. Hajnalban nyújtózik az erdő, ezer ölelő karja megnő. Az égről a fényt leszakítja, szerelme szívére borítja. És énekellek Istennek, tégedet felellek. Nézd, van itt egy ágy, amire le lehet feküdni. Megvette bolondulva? Milyen lehetetlen vicceket engedsz meg magadnak, ráadásul idegen helyen? Ki ez a lakás? Egy barátom. Hagyjál! Most ez a szoba sem tetszik neked? Hát ez sem elég jó! Attila, a szoba. Azt hiszed, ezen múlik valami? Én azt hittem, hogy ez nem volt elég jó nálam. Ami azt illeti, nekem ezerszer jobban tetszett a te szobád, a csupasz fehér falakkal, mint ez a szörnyűség. Hát szent borzalom az egész, cikornyás, de piszkos önellentmondás. Mártincsek, Mártincsek, gyere ide, kérlek. Na, csak egy pillanatra. Gyere ide, kérlek, kérlek. Bejöhet valaki. Istenem, uram, milyen buta vagy, hát nem érted. Nem. Mit? Ne, kérlek, kérlek. Szóval nem akarod. Mert csavargó vagyok. Az vagyok hozzátok képest. Kik azok a hozzá? A szüleid és te. És a gyerekem lesz. Nem tudom. Nem tudom, hogy mit csináljunk. Miért nem fogadhatnának el a szüleid? Lenne még egy gyerekük, ha? Te igazán el tudod képzelni azt, hogy megházasodj, pláne ilyen fiatalon? Hát, a másképp nem megy. Én nem, Attila, nem, nem, én ezt így nem akarom. Akkor üljet arra székre! Húzd messzebb. Még messzebb. Kicsit pihenek, aztán megyünk. Te igazán csak azt akartad? Egy férfi mindig csak azt akarja, te hülye! Te zöld lény, kis taknyos! Fel sem fogom, hogy így akartál elintézni, ahogy az útszéli szerelmeket szokták! Vagy felfogom,
de nem akarom tudomásul venni. Nagy csönd a csönd, néked is szólok. Ha fáradt vagy, egyetlen székemre leültetlek. Rémes szakadék van az élet és egy vers között. Ha megszeretlek, kopogtatás nélkül bejöhetsz hozzám, de gondolj jól meg, szalmazsákomra fektetlek, porral sóhajt a zizegő szalma. A kancsóba friss vizet hozok be néked, cipődet mielőtt elmégy letörlöm. Itt nem zavar bennünket senki, görnyedvén ruhánkat nyugodtan foltozhatom. Ha megszeretlek, kopogtatás nélkül, zsákomra fektetlek, porral sóhajt az izegő szalma. Nagy csönd a csönd, néked is szólok. Ha fáradt vagy, egyetlen székemre leültetlek. Melegbe levethetsz nyakkendő gallért, ha éhes vagy, tiszta papírt kapsz tányérul. Amikor akad más is, hanem akkor hagy nékem is, én is örökké éhes vagyok. Megszeretlek, kopogtatás nélkül bejöhetsz hozzám, te gondolj jól meg, szalmazsákom fektetlek, porral sóhajt az izegő szalma. Ha megszeretlek, kopogtatás nélkül bejöhetsz hozzám, te gondolj jól meg, bántana, ha azután soká. Egy világutazó megjárt a Párizst, Berlint, Luxemburgot. Írásai jelennek meg a Párizsi Magyar Újság, a Munka és a... Nyugat? Nyugat című lapokban. Költő, író, műfordító, a Felsőrác Egres pusztai Polinszor a Sorbonról, Illyés Gyula! A jövő embere. Botrányhős, akit a Lázadó Krisztus című verséért 8 hónapnyi fogházra ítéltek. Költő és hadvezér, a Szegedi Egyetem réme, József Attila! Két leendő Baumgarten díjasunk igazil rimpárbajra készül itt a Royában. Rimpárbaj, rimpárbaj, rimpárbaj! A rimképlet pedig legyen. A, B, B, A. A, B, B, A. Attilájé pedig? A, A, B, B. Legyen! Most pedig mindketten fölírnak két-két rimpárt egy papírra, amelyből a másik félnek egy rövid passzust kell faragnia. A verseny bírája pedig legyen... Mindannyiunk édes álma, a szépséges Vágó Márta. Ilyen rossz rímeket kell írni, vagy lehet jobbat is? Készen vagytok? Igen. Nem. Adjátok át egymásnak a rímeket. Gyula versének címe, Márta mond, mi legyen? Egy pillanat. Én tudom! A másodfokú függvények egyenletei. Milyen rímeket kaptál, Gyula? Ápoly, nápoly, elek, kell. Hajjá, Gyula! Na nézzük! Elek, kellek, ápoly, nápoly, elek, kellek, ápoly, nápoly, ápoly, nápoly, ápoly, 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 ápoly
A másodfokú függvények egyenletei. Drukkoltam szólék. Szent Konstantin ápolj. Tedd, ne híjon ki szemere elek. A tanár felelni. Ő szólít mégis, erre fel kelek. Miért vagy oly messze, ó Konstantinápoly? Ápoly, Nápoly, jaj, remek! Hát, minden esetre sokkal jobb, mint a múlt heti barrament. Parlament volt. Jöjjön, Attila! A versének a címe legyen. Legyen a... Arójában. Jaj, de egyszerű! Rímei pedig? Muzsika, Zsuzsika, Péterke, Ételke. Muzsika, Zsuzsika, Péterke, Ételke. Muzsika, Zsuzsika, Péterke, Ételke. Muzsika, Zsuzsika, Péterke. Arójában. A Royalban muzsika, jó kislány a Zsuzsika. Kisgyerek a Péterke, kell neki sok étel. A harmadik az Abba. Az lesz ám a szép baba. Egyedetek, begyedetek, sok spenótot beegyetek. Hát annyira aranyos ez a film. Ja, és most jöjjön az eredménygyűjtetés. Mezőgazdaságban helyezkedsz el. A mai rimpárban győztese József Attila! Elnézést a zavarásért! Attila, hozzád jöttünk, egy kirándulást szervezünk a budai hegyekbe. Szeretnénk, ha velünk jönnél. Megtiszteltek, már is jövök. Attila, ezt most nem gondolod komolyan. Nem értem. Szereted a lányomat? Igen. Kint megvárjuk. További jó mulatást. Versírásból meg a mozgalomból nem lehet megélni. Én is szegény fiú voltam, mégse rohantam fegyverrel a rendszernek. Ezt nem érted, Jóska bácsi. Ezekre az osztályharcokra akaratlanul kényszerülünk rá. És nem azért, hogy fegyverrel erőszakoljuk saját akaratunkat az egész emberiségre. Nincs itt szó fegyverekről. De le kell ülni. Végig kell gondolni és meg kell beszélni. Márta, köszönöm. Attilka! Akkor? Most? Igen, most. Azért vigyázz magadra. Kislányom! Nézd, Márti! Ez egy nagyon tehetséges fiú. De nem férnek való. Ez kockázatos játék. Az ápolónői póz veszélyes póz. Elégedetlen vagyok veled. Hát kell ez neked? Szükséged van ilyen sikerekre, miközben egy nemzetközi professzor szerelmes beléd. Mit akarsz, Márti? Semmit. Én segítek ennek a fiúnak valamilyen gazdasági pályán elhelyezkedni. Két barátom külkereskedelmi céget vezet, Laci bátyádék. Attillát francia levelezőnek ajánlottam. Hétfőre várják. El se hiszem, köszönöm, köszönöm, papa! Ám de, ezzel együtt eldőlt. Igen? Hogy szeptembertől egy évre Londonba mész. Micsoda? Nem lesz semmi baj. Ha meggondolom, milyen remek emberek vannak ott, és te ilyen megkötöttem mész ki. Egy év múlva mind a kettőtöknek lesz állása. És ha kitartotok, addig ám házasodjatok össze. Nem tudom, mit mondjak erre, papa. Semmit! Én felültettem egy lóra, most már tőle függ, hogy tud-e rajta lovagolni. Rá tudod venni, hogy hétfőn elmenjen? Természetesen. Hát, ha egy év alatt elmegy a kedve attól, hogy mozgalmárkodjon, meg hogy úgy csináljon, mintha melós lenne. Vörös téglát. Törje kapva a tenyerem. Árult magad, még leng a szoknyám. Kevics hanyag és deszkáz aknám. Szépen zsárkod a piacon. Tanulj vagy, ne tanulj ki szakmát. A tőkése ég, a tőkése ég a haszon. A tőkése ég, a tőkése ég a haszon.
szemetes sejmeket, szebb guggolva a vörös hagymát. Ölj kecskét, amely rád mekeg! Jól szop, hogy álljon jól a nadrág! Csak rajta, mikor abba hagynál! Kirúgnak, s mit nyerhetsz azon? Kondulsz, betörsz a rend, lecsaprál! A tőkéseké, a tőkéseké a haszon! A tőkéseké, a tőkéseké a haszon! Költsél epedő verseket! Bácolj prágai módra sonkát! Gyűjt gyógynövény! Vegy hőzenet! Feszes főkönbe, csejtsd a titkát! Viselj aranysiróros sapkát! Én Párizsban vagy szatmazom! Mire a véredet hivatnád? A tőkéseké, a tőkéseké a haszon! A tőkéseké, a tőkéseké a haszon! A főtérerem futó szalagán majd a sötét járra. Szexi az ember vörös csillagát. A tőkéseké, a tőkéseké a haszon. József Attila vagyok. Kettőre kellett jönni. Kettőre kellett jönnöm, itt az életrajzom, József Attila. Kettőre kellett jönnöm, itt az életrajzom, József Attila. Itt az életrajzom, kettőre kellett jönnöm, József Attila vagyok. Kettőre kellett jönnöm, itt az életrajzom. Itt van az életrajzom! ...1905-ben születtem Budapesten. Görög-keleti vallású vagyok. Apám néha József Áron három esztendős koromban kivándorolt, engem pedig az Országos Gyermekvédő Liga Öcsödre adott nevelőszülőkhöz. Itt éltem 7 éves koromig. Már ekkor dolgoztam, mint általában a falusi szegény gyerekek, disznópásztorkodtam. 7 esztendős koromban anyám néha egy pőce borbála visszahozott Budapestre. Mosással és takarítással tartott el bennünket, engem és 2 nővéremet. Én szülői felügyelet nélkül iskolát kerültem, csibészkedtem. 9 éves koromban kitört a világháború. Egyre rosszabbul ment a sorunk. Én úgy segítettem anyámnak, ahogy tudtam. Vizet árultam a világmoziban, fát és szelet loptam a ferencvárosi pályaudvarról, hogy legyen fűtenivalónk. Színes papírforgókat csináltam, és árusítottam a nálam jobb sorsban élő gyerekeknek. 1919 karácsonyán meghalt az anyám! Pubertáskori zavarok miatt több ízben öngyilkosságot kíséreltem meg. Megjelentek első verseim, 17 éves koromban írt költeményeimet már a Nyugat publikálta. Csoda gyereknek tartottak, pedig csak árva voltam. Becsületesnek tartom magam. Azt hiszem, hogy felfogásom gyors, és hogy a munkában szívós vagyok. Maga az a József Attila! Fölvesszük Önt a francia levelezésre. Elsői munkába állhat, gratulálok! Gratulálok! Jóska bácsi! Minden rendben ment? Nem figyelt rám senki! De fölvettek? Föl. Hát akkor meg mit bánod? Mondok én neked valamit. A magyar költő sorsa attól függ, hogy milyen az ország gazdasági helyzete. Ezzel szemben nem lehet közönösnek maradni. Na, jól van, hát most már minden rendben lesz. Kell nektek ez az 1 év? 1 év? Hát amíg Márta Londonban lesz. Hol Londonban? Neked nem mondta. Ez fura. Pénteken indul. 1 éves ösztöndíjat kapott. Na hát akkor én megyek, fiam. Isten hozott az üzleti életben!
Klárisok a nyakadon, békafejek a tavon, bárány gané a havon. Rózsa a holdudvaron, aranyöv derekadon, kenderkötél nyakamon. Szoknyás lábad mozgása, harangnyelvek ingása, folyóvízben két jegenye hajlása. Szoknyás lábad mozgása, harangnyelvek kongása, folyóvízben néma lombok hullása. Márta! Nem kívánhatom, hogy az én kedvemért lemondja arról, amit ez jelenthet neked. Mélyebb betekintést nyerhetsz az élet műhelyébe. Jó, hogy így látod. Épp erre gondoltam én is. Csináljuk, amit csinálni kell. Örülök, hogy ilyen könnyen belenyugszol. Mélyebb betekintést nyerhetsz az élet műhelyébe. De Attilka, ha mégsem megy, talán utánam jöhetnél, mint ahogy Adi Párizsba ment Léda után. Tudósíthatnál valami újságot. Én majd tolmácsolok, fordítok neki. Elsői munkába állok. Meglátjátok, elrepül az az egy év. Tartalmas lesz és hasznos. Attila pedig egy úr lesz. Öltöny, aktatáska, esernyő. Márta, kényszer képzeteim vannak. Attól félek, hogy a mozdony elé fekszem. De hiszen hamar visszajövök, és addig is írunk egymásnak minden nap. Ígérd meg, hogy minden nap fogsz írni. Minden nap. De nem, egy évig nem bírom ki nélkül. Egy évig nem bírom. De már a karácsonyi szünidőre visszajövök, és akkor nem megyek vissza nélküled. Addig meg kitalálunk valamit, hogy a szüleimet is meggyőzzük. Igen, de ilyen már többször volt, hogy attól féltem, hogy meg fogok bolondulni. Vagy hogy a vonat elé fekszem. Olvastad az Anna Kareninát? Igen. És emlékszel az utolsó jelenetre, de pontosan. És a Karamazov van a kisfiúra, aki a vonat elé fekszik? És emlékszel, hogy elmondtam neked? Elmondtam neked, hogy egyszer én is a sírek közé feküdtem. Írd meg te is, mint Tolsztoj meg Dosztojevszki, és akkor talán elmúlnak a félelmek. És gondolod, hogy ez segít? Ezt miből gondolod? Attila, én hiszek benned. Jobban, mint bárki más. Jól van, most már nem lesz semmi baj. Csak ne hagyj el, jó? Minden nap fogunk írni. Minden nap. Márti, gyere, szállj fel! Mennem kell. Jól. Szervusz, Attila! Nem, kérlek, ne hagyj el! Attila! Kérlek, most nem hagyhatsz magamra! Borzalmas állapotban vagyok! Ne menj el, kérlek! Jövök! Márti, kérlek! Attila, Isten áldj! Klárisok a nyakadon, békafejek a tavon, bárány gané a havon. Rózsa a holdudvaron, aranyöv derekadon, kenderkötél nyakamon. Szoknyás lábad mozgása, harangnyelvek ingása, folyóvízben két jegenye hajlása. Szoknyás lábad mozgása, harangnyelvek kongása, folyóvízben néma lombok hullása. Folyóvízben néma lombok hullása. Folyóvízben néma lombok. Felszálltam a vonatra. A vonatablakon át még megfogta a kezem. Nem akarta elereszteni, futott a vonat mellett, amíg lehetett. Írtózatosan féltettem, hogy a kerekek alá kerül. Végre félreállt,
és sápadtan integetett. Eltávolodtunk. Néma lombok hullása. Atilkám, kisfiam, mondd, igazán jó vagy, és szeretsz, és fogsz szeretni. Félek, ez a hivatali munka nem lesz jó neked. Ki fog belőle lógni a lelked? Pénz, pénz, pénz kéne, a fene egye meg ezt az egész ronda világot. Jaj, kicsi fiókám, hogy dédelgethetnélek jó kedvűre? Drága kis életem, ami kívül hiányzik a világból, azt az ember belül kell, hogy megteremtse, mert máskülönben elpusztul. Márti! Szerete téged az Isten! Engem nagyon-nagyon szeretett, mert minden rossz. Kicsikém, minden meghal bennem, de téged szeretni és gondolkodni jó. Attilka, szeretném, ha boldog lennél, és én is szeretnék boldog lenni. Vajon elég az, hogy szeretjük egymást ebben a kegyetlen, furcsa életben? Nem lehet neked tényleg bajok ezekből az egyenetlenségekből és anyagi nehézségekből? Az jut most eszembe, belőlem mi lett volna, ha nem fordulnál hozzám, mint fény a tükörhöz. Mindenkinek elég a maga búbánat a baja, még akkor is, ha nagyon kevés. Az enyém pedig nem is sok, hisz még csak gyerekecske vagyok. Az igazi tehát csak ezután jöhet. De kis némber, szoknyás, csízió, nem mondhatnám, hogy sokat írsz, na? Embered meg magad, mert fölpakolok, Londonba megyek és elraklak. Mártikám, ez észveszejtően rettenetes, miért nem írsz? Mi van veled? Nagyon-nagyon, végtelenül szerettelek, és nem tudom, hogy jutottak ide a dolgok. Bocsáss meg nekem, ha tudsz. Tudom, hogy már nem szeretsz. Írod is, hogy nagyon-nagyon végtelenül szerettél, de így mondod múlt időben. De én nagyon szeretlek most is, minden ingadozásod ellenére. Márta, miért nem írsz? Vagy neked nem fáj ennyire? Kap a tömeg, fellegett fú orralika, odvas foga, pérka szárnyál körbe sora. Kapkod nyúl, ahova ér, sűrért, gyárért, fogjáért, hét órai munkáért, a göncölért, fias tyúkért, bővízű, alföldi kútért! Minden más, hiába való, az adó az átok, a csönd a szó. Attila, menjünk innen, ebből még baj lehet. Csak ő fog folyni. Csak az egység számít. Költő vagy, ne akarj hősi alatt lenni. Munkát, kenyeret! Jól, ha akarsz, itt maradsz. A dolgok elkerülhetetlenek. Hey, burzsoá! Hey, proletár! Hey, József Attila! Itt vagyok! Gyilkos görbedő atyáim, édes sovány leánykáim. A tömeg! Körökte füstölgő csövek, folyót viszkál a szarvatár! Még kapja, viszivár az árát! És sodorja a padokat! A tisztiket, a kocsikat! A csákokat, a lovakat! A fölmutatott pártokat! Minden más, hiába való, az alkó az átok, a csönd a szó. Minden más, hiába való, az alkó az átok, a csönd a szó. Minden más, hiába való, a csönd a szó. Minden más, hiába való, az alkó az átok, a csönd a szó. Minden más, hiába való, az alkó az átok, a csönd a szó. Minden más, hiába való, az alkó az átok, a csönd a szó. Thank you.
Márta! Márta! Talán jobb is, hogy most nem vagy itt. Tüntetés volt, hatalmas. Nem voltam a bent a bankban. És azt hiszem, már holnap sem megyek be. Isten, ha te nem lennél, csak te! Csak te tartasz életben! Attila, tudtuk mi az első perctől fogva, hogy halálra van ítélve a mi szerelmünk, hogy gyöngék vagyunk az egész világgal szemben. Nem tudom elképzelni a házasságunkat. Sehogy sem tudlak testi-lelki támaszomnak tekinteni. Az egyetlen tisztességes dolog, ha visszaadom a szabadságodat. Rossz vagyok és önző. Attilkám, az Isten áldjon meg, és legyen mindig veled. Márti. Kívül belől leselkedő halál elől, mint lukba megriadt egérke, amíg hevülsz. Az asszonyhoz úgy menekülsz, hogy óvjon karja, öle, térde. Nem csak a lágy, meleg ölcsal, nem csak a vágy, de oda taszít a muszáj is. Ezért ölel minden, ami asszonyra lel, míg el nem fehérül a száj is. Kettős teher, s kettős kincs, hogy szeretni kell. Ki szeret, s párra nem találhat oly hontalan, mint amilyen gyámoltalan a szükségét végző vadállat. Nincsen egyéb menedékünk, a kés hegyét bár anyádnak szegezte bátor. És lásd, akadt nő, ki érti a szavakat, de mégis ellökött magától. Nincsen helyem így élők közt, zúg a fejem, gondom s fájdalmam kicifrázva. Mint a gyerek kezében a csörgő csereg, ha magára hagyottan rázza. Segítsetek, ti kisfiúk, a szemetek pattanjon meg ott ő, ahol jár! Ártatlanok, csizmák alatt sikongjatok, és mondjátok neki, nagyon fáj. Ti hű ebek, kerék alá kerüljetek, s ugassátok neki, nagyon fáj. Nők, terhetek viselők, elvetéljetek, és sírjátok neki, nagyon fáj. Összetörjetek, szeretnénk, ha velünk jönnél, s mocsogjátok neki, nagyon fáj. Most már minden rendben lesz. Férfiak, egymást megtérve nő miatt, föl leszük önt a francia nevelezés. Ne hallgassátok el, biztos el, nagyon fáj. Kis ázott veredem, lovak viták, kiket, hogy húzzatok igát. Elélnek, riátok, nagyon fáj. Nem tudom elképzelni a házasságunkat. Sehogy sem tudok elképzelni a házasságunkat. Néma halak, horgot kapjatok jég alatt. Tátogjatok rá, nagyon fáj. Elevenek, minden mikétól megrebek. Égen, hol laktok kert, vadon táj. S ágya körül, üszkösen, ha elszenderül. Vakogjatok velem, nagyon fáj, nagyon fáj, nagyon, nagyon, nagyon.
nagyon-nagyon fáj. Nagyon fáj. Elfogtak és felfogtak, áldott fővel elfogtak. Családkozó fűterem, gyönyörű szép szívem el. Állatóval, vigalommal féltelek, szeretni valóval őriznek kérő tegerekkel. Húzni fölnek se fejlegekkel. Azt szagadtam, amit ér. Elvont a puszta kénye véget. Kívül belül menekülő élő elől a legutolsó menedéket. Ezt a széket odább tolni, vonat elé legugolni, óvatosan hegyre mászni, zsákomat a völgybe rázni, vénypókomnak méhet adni, öregasszonyt cirógatni, jó ízű bablevest tenni, sárvan lábújhegye menni, kalapom a sínre tenni, a tavat csak megkerülni, fenekén ruhást ülülni, csengőhabak közt pirulni, napraforgók közt virulni, vagy csak szépet sóhajtani, csak egy legyet elhajtani, poros könyvem letörülni, tükröm közepébe köpni, elleneimmel békülni, hosszú késsel mind megölni, vizsgálni a vér, hogy csordul, nézni, hogy egy kislány fordul, vagy csak így megülni veszteg, fölgyújtani Budapestet, morzsámra madarat várni, rossz kenyerem földhöz vágni, jó szeretőm megrékatni, kicsi húgát ölbe kapni, s ha a világ a számadásom úgy itt hagyni, sose lásson. Ó, köttető, oldoztató, most te verset megírató, nevettető, zokogtató, életem, te választható.